Én azt hiszem, hogy ez a program, ez mindenkinek más-más fokon belül meg fogja nyerni a tetszését. Napokban valaki kérdezte tőlem, hogy ugye úgy indult a program, hogy összetettük a sütővalót, megállapítottunk, hogy ez egy jó lehetőség lenne, és elkezdtük. Hát nem, ez egy előre menekülés volt, és ez most is gyakorlatilag az. Tehát ki kell használni az adott lehetőségeket, és élni a mindenkori kívánkozó lehetőséget. 12 évvel ezelőtt kezdtük, fél hektár területen, most nem egész 26 hektáron dolgozunk, és a 32%-os munkanélküliségi rátány 6% körül mozog. Hát én 94. december óta vagyok polgármester, rettenetes dolog volt, amikor átvettem, és 60 embert tudtam 6 hetes forgásokkal foglalkoztatni, akkor még munkanélküli segély címén. Összeverekedtek, hogy te akarod benne az én gyerekem, mert van megélhetés, stb. Most nincs ilyen gond. Tehát ez a bevételünk tulajdonképpen, hogy nem forintban, hanem úgy, hogy mindenkinek megvan a megélhetése. Az úgynevezett klasszikus földprogram abból áll, hogy a rászoruló kap 2 malacot vagy 10 húshibi csirkét hozzá a takarmányt, meghizlalta, levágja, megeszi. Ez az életben nem lesz önfenntartó. A Beneskei program, ez munkát ad, és munkabért különböző mértékben. Ebben a pillanatban 25 ember dolgozik, nem egész 26 hektár földterületen. Ha valakinek felkínáljuk a munkát, és nem fogadja el, nem jár neki a rendszeres szociális segély. Nálunk gyakorlatilag 7-es éve nincs rendszeres segély, nincs egy hangos szó nálunk, tehát nem kell kiabálni, felkínálom írásban a munkát, ha a dolgozó köszöni, nem kéri, aláírja, nem jár neki a segély. Tehát gyakorlatilag a munkanélküliséget ez a program tökéletesen tudja kezelni. Minden évben kevesebb a munkanélküli, minden évben növekszik a terület, és hát amikor teljes termők lesznek ezek az ültetvények, mit fognak tudni hozni? Hát nincs olyan terület vagy változat, hogy 1 hektárról 3 millió forintnál kevesebb jönne le durván 10 év múlva, amikor teljes termő lesz. Az egész programnak az az alapja, hogyha például az önkormányzat fölvesz egy közhasznú dolgozó, durva példát mondok, ha általában 70% körüli bértámogatást kapunk rá, tehát ha a dolgozó a munkabérének a 30%-át kitermeli, akkor már pénzünkbe nem kerül. Ha többet, akkor azt vissza lehet forgatni energiára, kemikáliára, munkabérre, és így a program végül is teljesíthető. Ebben a pillanatban nem egész 26 hektáron, de közelebb van a földterület a 26-hoz, mint a 21,5-hez. Hát van 400 cseresznye, 800 megyfa, 1500 őszibarack, 200 pajszi, 800 körte, 400 alma, 300 szóra, durván 2 hektár szamóca, van 7 darab 8x30 mm-es fóliaházunk, durván 2 hektáron szoktunk fűszerpaprikát termelni, van egy napkollektoros aszalunk, gyakorlatilag minden géppel fel vagyunk szerelve, ami szükséges, van 3 traktorunk hozzá, gyakorlatilag minden. Ezeknek a gépeknek az az óriási előnye, hogy nem eszik meg óránként a 3 litert. Tehát igen, alacsony fogyasztású, 30 lóerős, minden tud szervokormány, tehát 2 ujjal lehet forgatni, szinkronváltó, és nagyon kedvező az átfekvése. A másik verzió, amivel mi foglalkozunk,
vetőmagtermesztés, a kecskeméti vetőmagtermeltető ZRT-vel való üzleti kapcsolatban eljutottunk egy olyan szintre, ahol már nem csak a gyümölcs-zöldség értékesítés, hanem a feldolgozás is belép. Ez a program, ez önfenntartó jellegű, minden évben nagyobb a bevétele, minden évben több a földterület, több az eladatok, szerintem egy pár év múlva ez minden külső forrás nélkül is megoldja a bereskai lakosság viszonyát munkaterületét. De mindenki szívvel, lélekkel benne van, és nincs hangos szó a munkánál sem. Most ott tartunk, hogy 3-as, 4-es csoportokban kialakulnak, hogy én azzal nem dolgozom, az én teljesítményet az ne roncsa. Van ilyen program, tudod, hogy a palánkát, mikor osztották néha paprika palánkát, osztom meg lehet egy kicsit vállalni fűszerpaprikát, aztán az idén nem sikerült, de tavaly volt 60-70 kg paprikám. Megkapáltuk, leszettük, akkor olyankor riadóztattam az egész családot, és akkor mindegyik kapott egy kis paprikát, hogy jöjjenek. De megvan, hogy na most én kapok 10 sor, vagy 10 sor kell nekem, vagy 20 sor, másiknak 5 sor, és akkor oda van letűzve egy ilyen kis tábla, rá van írva a Sőreginé, mondjuk Benedekné, és akkor az a darab az egész. A pályázati lehetőségeknél, ugye aki keres, talál. Eddig is alkalmas volt, sokat pályáztunk és nyertünk TRSZ-be. TRSZ-be nyertünk 3 millió forintot egyszer fóliaházak építésére. Mi itt is másképp gondolkodtunk, vettünk egy csőhagyítófogót 96 000 forintért, és a 3 millióból építettünk 7-et. 8x30 métereseket, a traktor tud benne dolgozni. Gyakorlatilag el tudjuk látni akár a környező községeket is. Van egy másik vetülete is ennek a programnak, most 3 hónapon belül 3 emberünk ment el vállalkozóhoz, illetve intézményhez. Tehát egy idő után kevés a minimálbér, és ő neki olyan szerződés kell, ami nem meghatározó ideig. Így gyakorlatilag egy kicsit talán példaként is állítanak a többiek elé. Hát amiről beszéltünk, hogy miért nem csinálja mindenki a vereskai munkát, miért nem tartja mindenki követendő célnak. Hát ebből nekem egy fillér hasznom nincs, de a munkám ugye háromszorosabb. Ebből nem csak nekem nincs, az önkormányzatnak sincs egy fillér bevétele. Tehát mi 2002-ben létrehoztuk a Bereskai Községüzemeltető Kiemelkedően Közhasznú Társaságot, ami tavaly július 1-től átment Kft-be, és az egész programot áttettük a Kft nyakába, vagy hogy mondjam. Tulajdonképpen a Kft-nek nem lehet földterülete, a földterület az önkormányzati. De működtetésre átadjuk a Kft-nek. Azért mondom, Kft-nek a Kft. Amikor pályázunk, ugye a gépeknél, szintén az önkormányzat a tulajdonos, mert én pályázok, én is írom ezeket a pályázatokat. Az önkormányzat a tulajdonos, de működtetésre, üzemeltetésre átadjuk a Kft-nek. Pár hónappal ezelőtt a Ribányi József polgármester kolléga Tamásiba felajánlott egy ingatlan a szociális boltnak. Páran összeálltunk, megalapítottunk egy szociális szövetkezetet, ami már él, be van jegyezve, pályáztunk. Tehát ez a 10 ember a Salonító üzemnél, a 3 ember a Planeta fűzőnél már nem Berecska önkormányzatnál fog dolgozni, hanem a szociális szövetkezet. Jó múltkor összejöttünk itt ezzel a programmal kapcsolatban, akik hasonló programban gondolkodunk. Nekem egy kicsit meglepő volt, hogy a kollégák Berecskán kívül úgy viszonyultak hozzá, hogy próbálnának kiszakítani valami bevételt az önkormányzat számára. Nem lehet.
Tehát itt ezt az egész bevételt, ugye, ezt normális emberi észjárás szerint vissza kell forgatnom a munkabérre, a foglalkoztatottak munkabérére. Ez nem emberfüggő, tehát nem a polgármester személyre túlsúlyilag, hanem a tím, a csapat. Tehát ebből benne van a polgármester, benne van a Kft. Ügyvezetője, esetleg benne vannak még külső személyek, mint a munkahogyi központ támogatása, ha úgy látja jónak, hogy ez a program támogatandó, a szövetkezet támogatása, tehát ez teamfüggő.